Azt hiszed, még mindig meg tudod mondani, ha egy videót mesterséges intelligencia készít. Légy őszinte. Az esetek felében nem tudod. Még én is, aki nap mint nap ezzel foglalkozom. Néha azon kapom magam, hogy azt gondolom, várj, ezt tényleg egy valódi helyszínen forgatták. Mert a vizuális elemek tökéletes megvilágítást, textúrát, mozgást kapnak. Minden ott van. De mi az, ami általában elrontja az egészet? A hang. A legtöbb mi videó néma. És amelyik nem, annál meg valahogy nincs szinkronban a hangaképpel. Az effektek nem lélegeznek együtt a jelenettel, és enélkül nincs meg a hangulat. A hangdesign az, ami eladja az illúziót. Ez az, ami egy jó klipből valami filmszerűt csinál. Persze, órákat tölthetnél azzal, hogy hangcsomagokat keresel a neten, és kézzel szinkronizálod minden roppanást, kattintást és visszhangot. De ez nem reális azoknak a márkáknak, akik gyors eredményt akarnak, vagy azoknak az alkotóknak, akik növekedni szeretnének. Itt jön képbe ez az új megközelítés, ami mindent megváltoztat. Exportálod a végleges videódat hang nélkül, feltöltöd, és a rendszer egy teljes hangágyat épít a vizuálod köré. Lépések, szél, mozgás, textúrák mind automatikusan generálva. Ez egy tökéletes szám, de alapot ad neked. Néhány egyedi hangot vagy háttérzajt dobsz be kulcspillanatokban, és hirtelen az egész alkotás valóságosnak tűnik. Mert a nap végén a márkákat nem érdekli, hogy AI csinálta-e vagy sem. Őket csak az érdekli, hogy valóságosnak hasson, és a hanggal végre tényleg az is lehet.